Let's see the Wassas dancing group. Megmutatom az öltözőt. Okay. Gyertek! Muscles. And this is shark. We have he. Ah, yeah. Mi van? Now, go to the shower. Szia! Hogy értékeled a mai meccset? A második meccs. Very good. First line is the second line is shit. And third line bullshit. The game is very good. És a saját teljesítményed? Hány gólt lőttél? Hány gólt lőttél? First period, then. Valamit üzennél a családtagjaidnak, vagy valakinek? Szia! Hogy értékeled a második meccset? Hát kérlek szépen. Nem kell feliratom, alá vagy. Hogy értékeled? Hogy értékeled? Leragasztom ide. Peti, hogy értékeled a mai teljesítményed? Nagyon jó! Sajátomat? A sajátodat. Hát elég szar volt. Jobban. Nem voltam valami jó. És mi volt az a verekedés a sarokban? Erre már nem sem emlékszem. Ja. Ja, csak kiállított. Amnéziás. Ja? Ja? Semmi. This game. Ez a meccs nagyon-nagyon jó volt kívülről. Lehetett látni a srácok, hogy hajtanak. Nem akarok neveket mondani, Friszázolán például 2 gólt is lőtt. Meg a Gágyol Peti gólpasszai. A Detre, mikor ellőtte a hosszút. Postás Ciprián, mikor próbálkozott.